1937-ben Picasso megfesti a Guernica című képet, és most, hogy több mint 2 hete Aleppót ilyen brutális klórgázas bombázás érte, és rengeteg gyerek meghalt, rengeteg civil, nem lehet nem arra gondolni, hogy nekünk meg kell festenünk a saját magunk Guernicáját, és ezért közel 30-an összeálltunk, és a Guernica nagyságában létrehozunk egy olyan alkotást, egy olyan jelet, amit majd a 30. demonstráció után útjára bocsájtunk, és mindaddig menjen ez a vörös folyam végig a világon, amíg nem lesz béke Aleppóban. Azt éreztem, ugye hát ez egy print, ez egy másolat, hogy számomra most ez egy vitathatatlan örökség, egy műtárgy a 1500-as évek közepéről, egy olyan alkotás, aminek az értékét nem lehet megvitatni, és én egy radikális jelet szerettem volna rátenni, egy első látásra rombolásnak tűnő jelet akartam erre a egyértelmű értékre helyezni. Nem gondoltam azt, hogy én most értéket csinálok, hanem egy jelet csinálok, ami egy puzzle-nek a része lesz, és abba bízom, hogy a puzzle részeként helyén lesz, és az egész lesz majd valami érték. De olyan érték, ami nem is pénzben, hanem sugárzásban mérhető. Tehát én abban nagyon bízom. Részint reflektálok, részint nem reflektálok, szerintem ez egy mozaik lesz. És akkor valahol itt bejön egy kőből itt egy kéz, és amikor képzőművészként kimegyek feszíteni egy vásznat, akkor abban van reményem, hogy egy olyan életmódnak a reflekcióját csinálom, hogy ez a palackposta az normális vizekre viszi az üzenetet. Ebben az üzenet nem egyszerűen a kép, hanem egy képzőművésznek az a hite, hogy nem csak gyilkosságok vannak, nem csak manipulációk, nem csak állami propaganda, hanem egy nagyon komoly meggyőződése az emberi világnak, hogy a kultúrában hisz.